Vera. Vera, fölülsz. Csinálja Dedinek a hami-hamit, igaz? Jaj, csúnya, ide esett. Ide teszi mama. Jó? Ide kell neki jönni. Így. De ne a ruhádhoz kenjen, édesem. Mama, hozd majd ezt a kis konyharuhát. Papi. Abba törődik. Úgy. Nagyon ügyes vagy. Vera, Jó, majd következő, ez a következő. Ez, nézd csak, ez, Vera. Vera, can you show me what you're making? Na, Show it to me. Can I see? Nézd, elé. Oda. Jaj, bocsánat. Tegyem én bele mama tojást? Már kevés a tojás, ugye? Még kéne bele egy kis tojás. Ó, nagyon